ajánlás útján kerültünk a maternity klinikára. Hát legelőször egy telefonos beszélgetés alapján, ezután kerültünk az első konzultációra a Vida doktor úrhoz, és hát azonnal megvolt a kölcsönös bizalom, és nagyon szimpatikus volt mindenkinek, úgyhogy ezért maradtunk is azonnal a klinikánál. Egyre nagyobb a bizalom irántunk, és ezt szeretnénk meghálálni pácienseinknek, hiszen egyre többen választanak minket. Éppen ezért igyekszünk a szülészet nőgyógyászat teljes spektrumát lefoglaló, leképező szakembergárdával együtt dolgozni. Igyekszünk minden lehetséges komplikációra fölkészülni, például, ami ma már nagyon ritka, de előfordulhat, hogy vérkészítményt kell kapni egy kismamának, mi ezekre a váratlan helyzetekre, szituációkra, teljes mértékben felkészültek vagyunk, hiszen ugyanolyan kórház vagyunk, mint bármilyen másik kórház. Egész első terhességünk is elég problémásan is indult, trombofilia miatt véralvadásgátlás volt, mi mindenféle probléma jött nekünk, ami jöhetett, majd hát amikor már azt gondoltuk volna, hogy minden rendben lesz, akkor karácsony után a lehető legnagyobb problémák is megjöttek. A Jeanette esete rendkívül érdekes, hiszen egy fiatal egészséges nőről van szó az ő esetében, és az első terhessége egy nagyon ritka kórképpel, a HELLP-szindrómával szövődött. Tekintettel arra, hogy ugye ez a kórkép ez bármikor életveszélyes szövődményeket okozhat, ezért neki le kellett zárni a terhességét, ezért az ő várandósága a koraszüléssel végződött. Sajnos vagy szerencsénkre nagyon gyorsan igazolódott Kupuci tanárnőnek és Vida doktor úrnak a rossz megérzése, miszerint tényleg nagyobb a baj, mint kéne. És sajnos HELLP-szindrómával néztünk szembe. Mivel sajnos a klinika nem áll készen koraszülöttek ellátására, ezért megszervezték nekünk az átszállításunkat a SOTE 2-re. Az egész lebonyolítását átvállalta a klinika, nekünk semmi dolgunk nem volt, végigcsinálták velünk és helyettünk. Ami nagyon-nagyon jó érzés volt, hogy nem engedték el a kezünket. Később megszületett a kisfiunk, aki hála a tanárnőnek és Vida doktor úr döntéseinek egészségesen és légzéstámogatás nélkül tudott lenni. Ez mindenkinek köszönhető, hiszen ők döntöttek az egész kezelésünkről, és nekik köszönhetjük azt, hogy élünk. Minden jól alakult a első terhességénél, nagyon szépen fejlődött a kis koraszülött baba, és teljesen egészséges. Ezt követően nagyon hamar ismételten várandós lett Jeanette, és ő nagyon szerette volna, hogyha a második várandóságát is mi gondozzuk, és hogyha mindent elkövetünk, akkor esetleg a második gyermekét már nálunk hozza a világra. Éppen ezért többen csatlakoztunk a gondozáshoz, és egy mindenre kiterjedő, szoros ellenőrzés mellett viselte a várandóságát. Bár én nem annyira szerettem volna bekifutni még egy gyermek vállalásának, a férjem nagyon szeretett volna egy kis testvért, aminek a tanárnő jóváhagyásával és segítségével neki is láttunk, és bemertük vállalni. A tanárnő és Vida doktor úr nagyon szoros kontrollja mellett végül 38 hétre programozott császárral tudott születni. Végig maximális támogatást kaptunk a klinika összes dolgozójától, minden kérdésünkkel bármikor zaklathattunk bárkit. Csatlakozott a szülészen kívül az aneszteziológus, a belgyógyász, diabetológus és az ő munkáját kiegészítendő dietetikus. És ennek a szoros együttműködésnek köszönhetően Jeanette a második gyermekét a 39. héten hozta világra, és egy teljesen egészséges kislánynak adott életet. Nagy meglepetésünkre 4 hónappal később egy harmadik poroncs is úgy döntött, hogy minket választ szüleinek, úgyhogy idén is mi pedig a maternity klinikát választjuk. Aki bármilyen szempontból rizikófaktorba tartozik, trombofilia, vagy bármilyen Leiden és társai HELLP-szindróma hajlam miatt mindenféleképpen a maternity klinikát választák, hiszen a tanárnőnél jobbat úgysem találnak.
aki tudja őket segíteni. Én általában gyerekekkel együtt érkezem, mivel nem nagyon van segítségünk. Így a gyerekek ugyanúgy már ragaszkodnak a recepciós lányokhoz, mint a rokonainkhoz. Szülésnél is, mint hogyha hazaérkeztünk volna, teljes nyugalommal. Kint hagytam a nagy fiamat, amíg mi bementünk a kistesót megszülni. A bentöltött idő alatt nagy segítséget kaptunk a szoptatási tanácsadóktól, a csecsemős nővérektől. Mindent megmutattak, még így is, hogy már volt gyakorlatunk, tudtak újat mutatni és tudtak újat mondani. Hiszen most egy kislánnyal néztünk szembe, így voltak újdonságok azért. Nagy segítséget kaptunk a szülésznőktől, minden nap ők is bejöttek hozzánk, ők is segítettek mindenben, amiben csak tudtak. Sokan azt gondolják, hogy császármetszésnél nincs szükség választott szülésznőre. Pedig ez nagy tévedés, hiszen óriási segítség, amikor egyrészt a műtét napján egy olyan ember áll melletted végig, akit ismersz, de már a terhességed alatt is melletted áll végig. Bármilyen apró cseprő, butus kérdéssel lehet nyaggatni, amivel már az orvos nem hívnád föl, de azért őt még meg lehet kérdezni. És a szülés után is ott van melletted végig aznap is, és az elkövetkezendő napokban is, vagy még később is. A Jeanette helyzete annyiban is speciális, hogy a rizikóterhességek, és különösen a HELLP szindrómával szövődött terhességek azzal, hogy az édesanyja egészséges gyermekeknek adott életet, ezzel sajnos nem zárul le. Ezeket az édesanyákat fel kell világosítani arról, hogy a későbbiekben magasabb a kockázat szívérendszeri betegségeknek, és tudniuk kell arról, hogy későbbiekben rendszeresen kell járni ellenőrzésre, hogy ezek a esetleges késői szövődmények időben felismerésre kerüljenek. Ugyanakkor azt is mindig elmondjuk, hogy ez megfelelő életmóddal, diétával, rendszeres sporttal mind megelőzhetőek. Nem engedjük el a kezüket ezeknek a pácienseknek, sőt mondhatjuk azt, hogy egy speciális kötődés alakul ki hozzánk. Egyre több orvosi szakma képviselője érhető el a klinikán, és egyre több szubspecialitás a szülészetnőgyógyászaton belül elérhetővé vált számunkra is. Így most már nem csak rizikóterhességeket tudunk gondozni, hanem olyan komoly nőgyógyászati endoszkopos beavatkozásokat végzünk, amely nemzetközi szintű ellátást jelentenek a mai világban. Gondolok itt az endometriózisra, különböző mióma, konzervatív megoldása, műtétek konzervatív megoldására, a fertilitás biztosítására, ami szükséges, műtéti beavatkozásokat jelentenek. Tehát igazán büszkék vagyunk arra, amit az elmúlt időszakban elértünk, óriási fejlődésen mentünk át, és ez nem csak az orvos és a szakdolgozói összetételben, hanem a műszerezettségünkben is megnyilvánul a legmodernebb műszerekkel, a legjobb minőségű anyagokkal, egyszer használatos anyagokkal dolgozunk az ambulanciánkon és a műtőben egyaránt. Megismertünk olyan embereket, akik olyan szerepet töltenek be az életünkben most is, ami örökre megmarad. Mindig fontosak lesznek számunkra is, és mindig boldogan fogunk visszagondolni rájuk. Maternity. A nők kórháza.